Éppen olyanok, mint otthoni dombjaim. Alattam, fölöttem egy kis darab enyém. Távolabb a város, és túlnan látszik a szemközti dombról a komoly bazilika. Hok erát in votis. S ne jutna legalább a jóknak annyi föld, hol megállhat a láb nyugodtan és bölcsen, s kinyúlhat égig a lélek, mint dómjával ott a bazilika. Rossz föld, de megterem itt legalább a csendvirága, virága. Nyugtató lótuszom. és odalent kertem az egész táj, hol óriás csiga kétszarvú dómjával, e bölcs bazilika. De túl már cseh határ. Idegen katonák s szuronyos szólamok szorítják a Dunát, mely ma friss ér helyett zsibbasztó pántlika. Áldástalan nézi a hűs bazilika. Egy kis darab enyém. De hát hol a miénk, amit épp úgy védjen a törvény és a rend? Hogy bölcs nemzeteken bíró ököls iga legyen, Miért hagyod? Ó, Szent Bazilika! Ne bánd ma, lelkem! Itt fölülről egy határ minden, És kék, és zöld, S szálló szem, S gyors madár tanítják, Hogy nagy az Isten, És kicsik a nemzetek, És a menny különb bazilika. Ó, ős templom! Az úr architrávod alatt tűrd és áld meg ezt a csöndes fecske Csönd van itt. Csak egy-egy kocsi, vagy taiga zörg fel a városból, és zeng a bazilika. járó öreg csizmákban a vihar erre toppan olykor szürke lábaival. Az se soká marad. Elszáll, és nincs hiba. Mint orgona után néma bazilika.